szeretettel köszöntöm a testvéreket. Szeretnék egy pár szóban, pár mondatban beszámolni a mögöttünk álló hétről. Tudom, hogy így szájról szájra és egyéb csatornákon sokatokhoz eljutott a kislányunkkal történt hírnek a híre, de lehetséges, hogy vannak még olyan testvéreink itt a teremben, akik esetleg nem is tudnak erről az esetről. Egy ilyen influenza-szerű megbetegedés szövődményeként Virág, aki májusban lesz 3 éves, kórházba került tüdőgyulladással. Hiszem, hogy Szent Lélek megszólította hétfő reggel az édesanyját, és nem hagyta nyugodni, hiszen 11 órás gyermekorvosi rendelésre készült visszavinni őt, de a lélek azt kérte, hogy vidd be a kórházba. És hallgatott szóra cselekedett. Eljöttek ide a Váci kórházba, nagyon szeretetteljesen körbevették, azonnal vizsgálták őt, és nyomban a budapesti Betesda utca kórház gyermekintenzív osztályára irányították. Altatásban egy kis csövet építettek a mellhárkájába, hiszen nagy mennyiségű folyadék ült össze, és mind a 2 fülecskét is föl kellett szúrni, mert az is gyulladásban volt. Ezután a bizonytalanság órái, napjai következtek számunkra, nem tudtuk, hogy súlyos a helyzet, de hogy mégis miről van szó pontosan, milyen mértékű ez a dolog, nem tudhattuk. Szerdán a gyermeket átszállították Heimbágy gyermekkórházba egy CT vizsgálatra. Amikor visszaérkezett a mentő, akkor én ott álltam a kinyíló mentőajtó előtt, és mondtam Udi arcán, hogy nagyon nagy a baj, vagy legalábbis nagyon rossz híreket kapott. Ezt a vizsgálat eredményeket, papírokat, CD-t visszahozták a kórházba, de néhány szóban azért tájékoztatták őket, őt, ott a mentő orvosok is a mentőben. És hát egy szülői fül nem ilyesmit szeret hallani, hogy a gyermeknek 2 oldali tüdőgyulladása van, és a bal oldalon 90-95%-ban az a tüdő nem funkcionál, elhalt szövetek is találhatók, és lehetséges, hogy akár egy részét is kell operálni. Teljesen összeomoltunk, és remegő kézzel hívtam össze a házi csoportunkat aznap egy imára, és szinte mire hazaértünk a kórházból, mindenki ott volt az otthonunkban, és onunk alá nyúltak a testvérek. És csütörtökön volt az első olyan nap, amikor már nem egy ilyen információmorzsák tengeréből kellett bármiféle képet összerakjunk, hogy mi is a kialakult helyzet és mire számíthatunk, hanem a kórház intenzív osztályának főorvosa ránk számra az idejét tájékoztatott, hogy mi a jelenlegi helyzet, milyen lehetséges utakon mehet tovább ez az ügy, és hála Istennek ő ezt az operációt egyelőre kizárta. És feltettem egy kérdést neki, hogy doktor úr, ki elmondhatjuk azt, hogy a gyermekünk nincs életveszélyben, és akkor esett az első kő a szívemre, azt mondta, hogy igen, nagyon súlyos a helyzet, de nincs életveszélyben. Viszont a kialakult helyzet miatt felkészített bennünket arra, hogy lehetően az szolgálná leginkább a gyermek gyógyulását, hogyha néhány órán belül lélegeztető gépre kerülne. Hát ez sem az a mondat, amit szívesen hall az ember, de elfogadtunk. És elkeseredésemben többeket felhívtam, volt olyan barátom, aki ígért, hogy velünk imádkozik és bővítöm. Én magam is így teszek, többeknek a házi csoportnak és a gyülekezetbe is kértem ima támogatást, és képzeljétek el, hogy készítették elő a lélegeztetőgépet, a csöveket, az eszközöket, közben az orvosok konzultáltak egymással,
Ezt egy anyukától tudjuk, aki közben ő bent tartózkodhatott az intenzív osztályon, és befutott egy friss labor eredmény, és közben a Heimpál gyermekkórházban egy tüdőspecialistával is megtörtént egy konzultáció, és az első igazi nagy ima meghallgatás megtörtént, elvetették a lélegeztetőgépre helyezést. Egy másfajta légzés támogató eszközhöz nyúltak, ami egyelőre úgy tűnik, hogy működik, és nagyon pici lépésekben a tüdő kezdi visszanyerni azokat a területeket, ahol oxigén a vérbe jutatni. Ilyen napokon vagyunk túl. Dia 9 órától délután 6-ig tartózkodhat a gyermek mellett. A kicsi nehezen, de tűri ezeket a viszontagságokat, viszont amikor el kell búcsúzni a 6 órakor az édesanyjától, ezt elég nehezen. Dia rendkívül elfáradt, ugye ott tölti a napot, mindenben részt vesz a fürdetésében, az etetésében. Kislány igényli a meseolvasást, több órán keresztül meséket olvas neki és figyel. És hát csütörtökön egy másfajta támadásban volt részünk, annak köszönhetően, hogy Dia fizikailag és szellemileg is így kimerült, elfáradt, úgy érezzük, hogy egy ilyen hihetetlen sátáni szőnyegbombázás alá került, és teljesen elvesztette a reménységét. És úgy gondoltam, hogy ha a láthatatlan szellemi világban ilyen erők mozdulnak meg, akkor van nekünk egy Istenünk, akihez lehet kiáltani, és vannak testvéreink a hídben, akiket lehet kérni, hogy állj mellénk, és ezt tettem, és rokonaink Amerikába, barátaink Hollandiába, és szerte az országban mindenféle felekezetű testvéreink elkezdtek imádkozni a kislányért, és elkezdtünk megerősödni, reménnyel megtelni, és megtalálni azt, hogy Isten miért adta ezt az életünkbe. Elkezdtem azon gondolkozni, hogy ha én az Istent szeretem, és minden a javamra van, akkor ez hogyan fog azzá válni. És elkezdtem önvizsgálatot tartani, és mennyi mindent letört, lecsiszolt a héten az Úr rólam, ami nem odavaló volt. És egy ilyen helyzetben egy szülő nagyon sok mindent átértékel, hogy mi az, ami igazán fontos az életben. Az első és legfontosabb az Istenben való kapcsolat, és a bele való kapaszkodás. A második pedig az, akiket körénk tett, és ránk bízott, hogy szeressük őket, őróluk szeretetben gondoskodjunk. És tudom, ma úrvacsorára készülünk, ez a bűnvallásnak, önvizsgálatnak is az ideje. Itt a gyülekezet előtt szeretnék bűnvallást tenni, hogy ahhoz az állapothoz képest, amikor 11 évvel ezelőtt megtértem, bizony meglankadt az ima életem, és szellemi támadásnak tettem ki ezáltal a családomat, hogy nem kellőképpen hordoztam őket imában, és ígéret teszek itt a gyülekezet színe előtt és az Úristen színe előtt, hogy ez mostantól megváltozik. Ez nem játék. Az élet-halál harc. És a héten tele voltunk aggodalommal, hát milyen fajta ánytatot keres az ember nyilván, ami esetleg ebbe az irányba támogatná őt. És jött egy ige ebben az ánytatban, és hiszem, hogy a lélek megelevenítette számunkra, és ez azt az üzenetet hordozza, hogy ez egy ígéret számunkra, hogy bár hosszú út fog oda vezetni, de a kislányunkat teljes gyógyulásban vissza fogjuk kapni. Ez az ige így szól. Mert csak én tudom, mi a tervem veletek, így szól az Úr. Békességet és nem romlást tervezek, és reményteljes jövőt adok nektek. Az én hitem szerint ez a reményteljes jövő a teljes családunkban fog megtörténni. És külön-külön én is és Dia lélek által megkapunk egy üzenetet, hogy meggyógyítom a gyermeketeket, de ezt világgá kell fürdőjétek, hogy ezt én tettem veletek, és engedelmeskedni fogunk ennek. Nagyon köszönöm mindenkinek, a házi csoportunknak, a különböző imaköröknek, a gyülekezetnek, ahol ez a hír elterjedt, hogy imádkoztatok értünk, és éreztük az erejét, és kérlek továbbra is
hálás vagyok nektek mindenért. Megkérhetek valakit, hogy imádkozzon ezért, és Diának előért. Uram, köszönöm te néked, hogy a bajban is fölnézhetünk rád. És imádkozom Árpádért, és Diáért, különös módon is, a szülőkért, a nagyszülőkért, a testvérekért, hogy ezekben a válságos napokban, amikor a legkisebbet éri fájdalom, ők megérezzék, hogy te ott vagy velük. És kérlek arra, hogy semmilyen negatív szellemi kísértő erő ne lessen úrrá az ő életükön. Uram, köszönöm, hogy te tudsz adni hitet, szeretetet és józanságot valamennyiünknek. És köszönöm, hogy a te élő igéd hatással lehet ránk, mert bátorít és bíztat. Imádkozom azért, hogy akaratoddal ez megegyező, akkor te gyógyítsd föl virágot, add vissza a tüdejének működését, és engedd, hogy teljes mértékben tudjon felépülni ebből a betegségből. Uram, imádkozom a többi betegért is a gyülekezetünkben. Köszönöm, hogy Áron is otthon lehet, és kérlek azokért is, akikre műtét vár, hogy te segíts meg őket. Köszönöm a gyülekezet közösségét, ahol gyakorolhatjuk hitünket, mert a te szent lelked összeköt minket, magasztaljuk ezért. Amen. Amen. Egy nagyon pici még kérlek szépen a figyelmeteket. Marcsi, megkérhetek, hogy ide gyerünk hozzá. Nagyon szépen köszönöm, hogy te is, és még többen mások is nagy támasza voltál a hét során Diának. És még utámságra kérnélek téged, egy ígéretet tettem. Az Isten úgy rendezte, hogy ebben az intenzív osztályon van még egy néhány gyermek. 2 gyermek, aki ott fekszik, egy 10 év körüli kislány, Millának hívják, Kamilla, súlyos epilepsziás betegséggel, hívő az édesanyja, vele volt alkalmunk a héten közelebbről megismerkedni. Van egy 1,5 éves kisfiú, aki életmentő műtétre hoztak, és jelenleg lélegeztetőgépen van. Brandonnak hívják a kisfiút, az édesapjának megígértem, hogy ma imádkozunk érte. És van egy 7 év körüli kislány, akinek nem tudom a nevét, az éjjel hozták oda. Talán az ő állapota nem olyan súlyos, de neki is a torkában egy ilyen tájogszerű dolog van. Megkérhetlek, hogy imádkoznál én. Drága mennyei Atyám, nagyon hálás vagyok neked, hogy meghallgatsz minket. Köszönjük, hogy benned van az erő, és köszönjük, hogy nem hagysz minket magunkra, és mindig meghallgatsz minket. Drága mennyei Atyám, ezért szeretnénk most közbejárni a beteg gyermekekért. Én is kérlek Virágért, jó Atyám, hogy adj neki teljes gyógyulást. Szeretnélek kérni még Virágért, jó Atyám, te látod az ő rendszerét. Kérlek, hogy gyógyíts meg, és add, hogy kikerüljön az intenzív osztályról, és kérlek, hogy Brandonért is, jó Atyám, te látod az ő betegségét, kérlek, hogy gyógyíts meg teljes mértékben, tedd rá gyógyító kezedet ő rá is, és még a 7 éves gyermekét is kérlek, jó Atyám, hogy te gyógyítsd meg. Te vagy az orvosok, mi csak kezelünk, te gyógyítasz. Kérlek, hogy mi vagyunk, hogy gyógyítsd meg, és kérlek, még azokért a gyerekeket, akik máshol fekszenek, kérlek, hogy gyógyítsd meg őket, és adj, Atyám, hogy a szülők megtaláljanak téged, hogy lássák meg a te nagy szeretetedet és jóságodat, és kapjanak békességet tőled. Áldjuk és magasztalunk az Úr Jézus nevében. Amen. Amen.